Ismét üdvözletem itt Karvaj, és az előző replay választások idejénre annyi Jagdtiger replayen maradt, és egyiket sem használtam föl, hogy még úgy gondoltam, hogy egy ilyen kis soron kívüli Jagdtiger specialt tartunk. Két replay, egy a Jagdtiger, illetve egy Jagdtiger 88. Elsőként pedig a 9-es szintű változat. Peti 89899 előadásában, bizony ez a droid száma, vagy nem is tudom. Jagdtiger pedig Tier 9-es német tankvadász a régi tankákról. Igazából annyiban különbözik a VT pancer, ugyanaz az ágyú van rajtuk, csak a Jagdtigeren lassabban tölt. A Jagdtiger lassabb, mint a VT pancer 4-ben, igazából nem sokkal, egy igen erős motor van benne. És valami páncélat, bár ennek a páncélatnak igazából csak a felső lemez az, ami erős, ott 200 mm, vagy 250, inkább 250. Az alsó lemez viszont egy Tiger 2-esé, szóval valamivel gyengébb, ott könnyedén be lehet ütni, viszonylag könnyedén. Oldalról pedig a flankoljuk, nagyon sérülékeny frontból is ki tud gyulladni, ha jól tudom, bár abban nem vagyok teljesen biztos. És ahogy láthatjátok, akkor mint egy ház. Szakasztása pedig hátamás 85, úgy látom, hogy a 150 mm-es ágyút hozta, bizonyára full aranyja, mert egy szemét. Ne sértődj meg, semmi személyes, csak utálom azt az ágyút arannyal betöltve, mert 750-et elvész bármiből. Szóval a pálya Cliff. Tier 9-es között nem túl sok Tier 9-es, szóval van miket kasszálgatni, van az a tank, amit bár ezzel az ágyval igazából Tier 9-esek sem okoznak problémát, mert van 276 mm átütése. Aranyja pedig, mert abból is van néhány 6 darab, 352, az már tényleg bármin átmegy. Hopp, az ajtót kéne lenyomva tartanom, hogy látassuk a tankoknak a megjelölését, ne pedig a játékos neveket, mert attól nem leszünk okosabbak. Szóval Peti a nehéz tank útvonalat választotta, legalábbis TD-ket nem túl gyakran látok erre mozogni. De a Comet lánctaba megette a 128 mm-es lövedéket, ez igen. Ezért, ezzel az ágyúval azért nem árt erre jönni, mert végül is célzás időnk nincsen, tehát nagyon gyorsan tudunk reagálni bármire. Kivéve erre a T-69 normál lőszerrel átütötte az alsó lemezünket, 173 mm az ütése jelezném, és kiszedte a motorunkat frontból. T-34 viszont elszámolt a lövést és mellé lőtt, a T-62 pedig továbbra is átvisz minket arannyal. 4 lövéséből 2-be ütött. Kínos. Bár az is igaz, hogy a T-44 végére, amikor már ugye a vége fele voltam annak a tanknak, már bármikor átütöttem a Jagdtiger alsó lemezét 175 pennel. T-54-jel pedig még könnyebb volt 201 pennel. T-34 talán ki fog elénk jönni, nem tudom biztosan. Mégis már csak egyetlen egy lövés lenne, illetve ennek az ágyúnak azt hiszem 50 az átlagsebzés, a 490-ről picit meg van emelve, 560, igen. Hát azért ez nem egy olyan picit. De végül is még mindig nem 750 az átlagsebzés, mint mondjuk más Tier 9-es TD-knek teszem, azt Object 704. Ez viszont a legpáncélottabb Tier 9-es tankvadász, ha jól tudom. Nem, dehogy is, T-96 az picit páncélottabb. De ez legalább mozgékony. És nem 17 másodpercig tölt. Kevesebb mint 10. Ilyen sebzés mellett elég komoly. Szóval T-34. Mik vannak még ott? Két, mert T-62 meg T-43. T-43-mal nem kell foglalkozni, az alsó lemezből sem fog beütni. A T-44 jól lenne kinyírni. Úgy is van. Ő már nem okozta problémát. Már eddig sem okozott túl sokat igazából. T-62 kéne még kiszedni, mert úgy néz ki, hogy érti a dolgát, hogy hol kell lőni, de a T-43 volt tűzvonalban, szóval amit látunk, azt lövünk. T-44 van felettünk, feltűnt Petinek is. Mert egyelőre az ott olyan sok problémát nem tud okozni, ha esetleg úgy dönteni, hogy legurul közénk. Tamás tud minket fedezni, illetve amíg lezuhanna, ránk zuhanna, addig is elveszíteni egy csomó erőt, szóval neki sem érné meg olyan nagyon, csak az, hogy belesebezzen néhányat Petibe. Bár mozgolódik, szerintem csak spottol odafönt. Közben a Panther 2 és a Chiri nyomulnak határozottan előre. Peti pedig csak nem hagyja nyugodni az a T-44, de az FV-207 Arti egyetlen lövésből szétolvasztotta. Szerintem roncsa sem maradt annak a tanknak. Hát igen, T-8-as tüzérség az már ilyen. 2000 körüli az átlagsebzésük ezeknek a tüzéreknek.
szegény T44. Jaj, de utálom a tüzéreket pont emiatt. Tamás át kell, kapott néhány lövedéket ő is, nem áll olyan jól az életerőnk, bár mi picit jobban bírjuk, mint a BT Panzer 4. Egyelőre stagnál az ütközet, bár 6-4 az állás, picit jobban állunk, de lényegesebb ütközetek még nem történtek. Tehát az ellenség elvesztette az M103-asát, mi az IS-80-at, illetve a VZ-nket, szóval mondjuk ez picit problémás. Egyedüli TR-9-asaink a tüzlésen kívül a szakasztunk Petivel és Tamással. 7-6-8-6. Tartjuk egyelőre az előnyünket, két tank előnyünket, de kérdés, hogy meddig. Mondjuk visszahoztuk az ellenségnél, és most már csak 2 darab TR-9-es tank van. Az ST-nek nem ismerem a HP-ját, az Objectnek sem, de az Object valószínű fullos tekintve, hogy ez egy TD, és a D1-ben volt spotol, valószínűleg campel, szóval nem hiszem, hogy komolyan le lenne sérülve. T-69 megölte Tamást, ez problémás, nem tudom, hogy hogyan. Vagy peletározott, vagy ammu rekkelte. Az a tank sérülékeny modulokra, úgy általában az egész ág nagyon sérülékeny. Tiger egy piszkálja a T-69-et, de elég rossz pozícióban van. Petinek egyébként van a zoom modja, úgy néz ki. Én már nem tudok sajnos ilyeneket csinálni. Eltünteti a célkeresztemet valamiért. Újabban 9.0 óta. A Tiger csak elkapta a T-69-et, előnyös, legalább a hátunkban nincsen most már ellenség. Csak itt elől. Valahol kéne itt lenni egy ST-nek. 3 tüzér is van az ellenségnél. Nekünk meg csak egy volt végig. Ja nem, hülyeséget beszélek, van egy 9-es is, elnézést. 2 7-es, egy 9-es, itt egy 8-as, egy 9-es. Mi nem feltétlenül annyira balanszol, de hát így oldotta meg a matchmaking. Object 704 érkezik, Ferdinand megcsípte oldalba, a Tigerre akar nagyon rámenni, úgy látom, de megbánta. Megbánta a dolgot. Itt még az is 52 is. A G-Panther kicsípte a Ferdinandot a francba. Visszahozta az ellenség a meccset, 9-9 az állás. Bár kiédelt még a győzelem. Ezt a Ferdinand miért érte be? Vajon? Tehát annyi lenne a töltés ideje, ha még élne. Az Object viszont nem szállított arra, hogy itt lesz egy Jagdtiger. Most tudtunk spotolni, után készítettük, szóval... Ja, most már csak egyetlen egy TR-9-es tankjuk van, ezért nem számítom. Viszont mozognunk kellene, hogy kikapjanak. Az isút meg tudnánk ölni egy lövésből egy magasabb sebzésre, bár valószínű 2 lövésre lesz szükség. Most már csak egy. Tiger egy az igen jó munkát végez. Wow. Terrorizálja rendesen azt a szegény isút. Szegény isú, nem tudom sajnálni azzal az ágyóval. Közben az FV megölte a 110-ünket, a túlsó oldalt már csak az R3 tartja az ST ellen. Sikerült megölnünk az isút, szóval most döntöttünk, hogy visszavonulunk és megöljük az ST-t, megállítjuk az ST-t, vagy inkább bemegyünk az ellenség tüzére éért. Úgy látom, inkább a tüzérség már... nem. Végül csak meggondolja magát, helyes. Tüzérek rájárnak a meccs legvégén, egyedülre ki kéne kapni az ST-t. Bár hogyha a Tiger és Peti esetleg eleste, ugye megölni őket a tüzér, újra fognak tölteni, mire visszaérünk az ST-hez. Ez problémás lesz, mert akkor 2 tüzérünknek kell szembenézni majd 3-mal, és PD-zésnél igazából tüzérekből mennyiség számítás során, bár mégis a célzás is, de egy FV tüzér nem túl pontos, a Becse Tarti az ki tudna szedni egyet szerintem biztosan, de az ellenségnél ott van a G-Panther, ami egy pontosabb tüzér, szóval védekezésből előnyben lennének. Ha ők támadnak, akkor pedig még mindig ott van az előnyök, hogy egyet elkövetnek spotolni, a másik 2 pedig még mindig ki tud szedni 2 tüzért, a miénket. Este is úgy látom, hogy inkább óvatosan játszik, még nem nyomult előre, hogy megtámadja a tüzérséget. Felgyorsítom már, mert nem tudom, hogy meddig fog ez még tartani, elég nagy volt a replay file, úgy viszonylag. Valószínűleg sokáig fog még tartani ez a meccs. Az FV kikapta az ST-t. Itt felgyorsítottam, de a lényeg az, hogy kitd-zte, viszont most valószínűleg spottól van, szóval kéne neki mozogni. Mégsem spottolta, akkor az elég undorító, mert utálom, amikor engem is úgy szed 2 tüzér a meccs legvégén TD-zésből, hogy sose látom meg, és esélye sincs a csapattársaimnak megbosszolni, megakadályozni, az a tüzér még egyszer eljátsza ezt valaki mással is. Borzasztó, ez olyan, mint amikor TD-k szednek ki láthatatlanul. Mindegy. Eljöttünk középen, A soron. Látjuk az Su-14-1-et.
többi tüzér még rejtve van, de talán a mi tüzérsünk kikapja végre azt az egyet. Akkor már csak kettővel kell szembenéznünk. Meg a második, viszont spottolva lettünk, szóval a G-Panther itt lesz valahol lent. Ha csak nem az az spottolt, amiket ki is kaptuk. Meg van a G-Panther. Mostanában valószínűleg minket céloz. Nem, elbambult a szegényke. Mire becélozna? Talán mégsem. Van előttünk egy ház. Fedezékbe jutott és nem is figyeltem, az FA pedig letétézte a Tigert. Mielőtt meghalt volna. Problémás. És a 14-1-ről így eltűnt a spot, a tüzésünk nem lőtt ki sajnos senkit. G-Panther másik irányból szállított ránk, viszont mivel ugye túl közel kerültünk, meglátott minket. És láncon keresztül kigyújtottuk, végülis egy ekkora karibelrel megesett, de megcsípett minket és 3-4 HP-n bánta. Ráadásul ez volt a legkisebb üteg, még mindig ott van az a 14-1. Valahol, valószínűleg már mostanra betöltött. Becset megállt, inkább céloz, úgy néz ki. Hát ez érdekes lehet, hogyha megölik Petit, akkor két tüzénknek önállósítania kell magát az egyik, az egyel szemben. Az lenne logikus, hogy a becsetem eljönne spottolni, esetleg TD-zni, és az FA meg már célra tartana, de nem tudom, az FA-nek van két kije, mégis olyan, mint hogyha most AFK-zna. Nem lőttek ki egyik tüzért sem, úgy értve. Na, spottolt vagyunk, a Su-14 egy szabadon célozhat minket, tudja, hogy hol vagyunk, lát minket folyamatosan, viszont nem látjuk, hogy meg is csípett. Lánztalpat ugye pedig már nem tudjuk feltenni. Becset mellé lőtt. 2-1, gyerünk, lőtt ki. Győzelem! 15-12 szoros meccs volt és Top Gun. Szép munka. Most pedig következik valami egészen más. Hát nem annyira egészen. Jagdtiger 85. Alapvetően ez a jármű egy az egyben ugyanaz az egész tank, mint a 9-es Jagdtiger. Két lényeges különbség van. Egy sokkal gyengébb motor ül benne, tehát jóval lassabb jármű. Illetve egy sokkal kisebb ágyú, ez a Tiger hosszú 88-as ágyúja. Tehát van neki 203 átütése, 230 sebzése, de 4,5 másodperc alatt újra tölt, tehát fú, és nézzétek meg, hogy milyen pontos, nincs is alapvetően célzás ideje. Pálya pedig Hidden Village, azaz Japán, ez a zseniálisan megkomponált pálya, aminek tulajdonképpen az egyik fele egyáltalán megközelíthetetlen, tehát teljesen kihasználatlan, egy Fuji van a helyén. A másik fele pedig ugyancsak használhatatlan, ugyanis ez a kis falu, nincs értelme ide lemenni. Tehát amikor a pálya kijött, próbálkoztam itt meddel, meg könnyű tankkal, meg nehéz tankkal is egyszer, meg TD-vel, de nincs értelme ide lejönni. Meddel talán még a legtöbb, mert az a legmozgékonyabb tank ezek közül, aminek van ágyúja is, de az ellenségben, hogyha lejön valaki, az spottolni fog és oldalba be fognak lőni, ha meg nem jön le senki, akkor innen nem lehet lőni semmit kifele. Ebben a kis faluban minden lerombolható, tehát semmi sem biztos fedezék. Ráadásul ugye újabban át lehet lőni a fedezékeken is lövedékkel, lerombolható fedezékeken. Walter, ne játsszál már, légy szíves a kameráddal. Ja, igen, és ez Walter Fatclan társam, korábban a Batclan tagja. Most pedig Help Y-os. Szóval, igen, mellesleg ez egy olyan prémium tank, aminek a legnagyobb a credit szorzója van az összes közül. Nem túl drága, hát drága persze, minden 8-as prémium tank drága, de a Super Pershing után ez azt hiszem a legolcsóbb. Legénységben nem tudom, hogy hányan vannak benne, gondolom 6-an. Az a logikus egy ekkora járműnek, esetleg, hogyha kevesebb, akkor 5, de biztos nem 4. Tankjaink pedig, ja igen, szakasztás pedig Gotanszka és a vadból jött át, T20 T4, szóval ez egy ilyen tier limites szakasz, maximum tier 9-be dobhatná be őket a matchmaking, tier 10-be már nem. Így szokás farmolni alapvetően. F-it nem nagyon lehet húzni ezekkel a tankokkal, prémium tankokkal. Ahhoz nincs elegendő, hát nem elég OP-k tulajdonképpen. Ez igen, az M12 kezdésképpen leszett a 414 HP-nkat, eleve be volt ide célozva, azt várta, hogy valaki feljöjjön. Szívás. Mondtam, hogy utalom a tüzérséget, komolyan. Borzasztó, tehát úgy tudnak meglőni a pálya túlfelére, hogy nincsen esélyünk se viszonyozni ezt a tüzet. És még fedezékbe is tudnak lőni gyakran. Szabad nézetből nézzük, hogy fix kamera, igen, elnézést kérek ezek szerint.
Nem igazán úgy néztük a játékot, ahogy Walter látta. KV4 buta módon felmászott, alsólemezét csak úgy villogtatja nekünk továbbra is. Viszont a második lövés az lepattant róla, mégiscsak egy ilyen noob páncélos tank. Viszont valami egyszerű belőle ismerjük a gyenge pontjait. Célozgat az oldalunkra, nem tudom, végül is elég jó size-ben vagyunk, és csak a felső lemezünk látszik, tehát itt alapvetően egyik tank sem tud minket így beütni. Átlőjünk picit a talajon, fizika, az így sikerült megcsípni ilyen módon. Ha megvan a zöld pötty, akkor átlövünk bármi, csak a zöld pötty legyen. Meg van olyan, hogy fedezéken kívül van egy tank, de nem látszik a zöld pötty, akkor a mellette lévő talajba fog belerobbani a lövedék, szóval arcade játék, ez ilyen. IS-3. Átütöttük a frontját, de nem sebeztük meg. Ugyanis is van nagy üreges páncél, nem tudtam róla, tehát az oldalpáncél része, végülis ez a Super War érdekesen van összerakva, az biztos. Pont a tornya oldalt megcsíptük, és Tiger P kivégezte. Azonban az állás 5-4, a faluban akik lementek, azok meg is haltak, ahogy azt megemlítettem az elején. Az ellenséges tankok mégis átjutottak, erről az oldalról egyébként nehezebb is fedezni a tankokat a falun, bár nem tudom. Lehet nem kéne, csak egyszerűen nem volt olyan tankok, hogy fedezze a faluba menőket, ami részünkről, az ellenségnek viszont volt igazából ennyi a különbség. Szóval Object 416 épp hogy el, de nyomul az L2-es sörmerre, ami nem hiszem, hogy ki tudná őt nyírni, illetve itt T25/2, akit még kinyíratunk útközben. 3 lövés összesen, tehát 12 másodperc is meghalt. Még egy lövés, vissza fog vonulni, mielőtt ismét betöltenénk. De úgy látom, hogy Walter kitartóan utána megy. Átkelt egy ET80, és rendesen mennek a bázisunkra alul. Felül tartjuk őket, vissza is vertük őket, és jobban is állunk, viszont alul nem csak a faluban, hanem itt a hegyvidék lábánál is vesztettünk. ET88 úgy jött be, hogy ET88-et, hogyha az alsó lemezét lövi. Vicces kis pöttyögtetős verseny, olyan, mint amikor Churchill 3-mal párbajozok Churchill 3-mal. Egymás tornyát lövöldözzük, amíg bele nem fáradunk. Az Object-et sikerült megölni. Viszont elvesztettük Goteszként. Elkapta a T28. Kínos. 8-8 az állás, sikerült felhozni. A bázisunknál van még valahol T43, de nem hiszem, hogy foglalással próbálkozna, egyelőre biztos, hogy nem. Ellenségnek 8-as, hogy egy T28 prototype és egy T28 bőrönd. Jakpanzer 4 is kiló. Könnyű célpontok. 10-8 az állás, sikerült egy picit feljebb hozni az eredményt. T43 a bázisról full életerőn lövöldözésekbe a T32-nket meg kéne állítani, reméljük, hogy nem fedezi senki. Walter egyelőre bízik a páncéljában, illetve abban, hogy még nem volt felfedezve. A fronton nyomulunk előre, a T28 proto és a T28 pedig igazából spottól van, az IS is ott van, szóval a T43-ot valóban nem fedezi semmi, maximum a tüzérség. De remélhetőleg a fronton inkább foglalkozik velünk. A T43 nem sebzett meg, de az ágyunkat azt előtte. Wow, azt a pattanót. T43 alapvetően egy T85 csak jobban páncélozott. Van olyan, hogy szívat a páncélozata, de a Tiger P a másik oldalról támadja. Mi pedig ilyen pick-up-bull lövöldözésben alapvetően meg tudjuk verni könnyedén. Jobb az uratöltési időnk is az övénél. Vagy hát nagyjából ugyanannyi. Igazából azt hiszem annak is pont 4,5. És a T43 látta, hogy az a reménytelen elmenekült a víz alá. Hát ha ott vannak az övéi is megmentik, vagy nem is tudom mire gondolhatott. Most pedig csak a tüzérség maradt, úgy néz ki, ez jellemzője az ilyen meccseknek. Végén egy kis tüzérkeresés. De látjátok, ott JT nem túl gyors, tehát 30 felé nem nagyon gyorsul, most is lejtők át, hogy 30-at elérjük, és egyből le is lassultunk 27 km/h, szóval korán sem olyan fürge, mint a nagyobb JT, de a páncélt az megvan. Alapvetően nem tartom rossz járműnek. Az ágy olyan, mint az E25 TR7-ben, az olyan TR8-ban, talán picit több sebzése úgy arányaiban. TR8-ban azért 230 mégiscsak jobb, mint 135 TR7-ben. Viszont ez nem annyira mozgékony, helyette páncélozott. Szép meccs volt, Walter.